Sziasztok, Nagy Gábor vagyok. Na, eljutottunk a negyedik lépéshez. Tulajdonképpen a negyedik lépés a tanulási folyamatnak a 4 lépése. Ezt fogjuk most venni, és először nézzük meg, hogy mi az első 3 lépés, amit eddig átvettünk. Tehát ugye az első lépés ugye az, hogy kire hallgatsz, a második az, hogy a taníthatósági mutatód, a harmadik a képzési mérleg, és most a negyedik, tulajdonképpen a tanulásnak maga a 4 lépése, amin keresztül megyünk, még megtanulunk valamit. Nézzük meg azt, hogy ez micsoda pontosan. Hát a tanulási folyamat 4 lépése. Az első lépés az, amikor nem tudod, hogy nem tudod. Tehát fogalmat sincs, hogy mi az, amit nem tudsz. A következő szint, amikor már megtudod azt, hogy mit nem tudsz. A következő szint az, amikor tudod, hogy tudod. És a negyedik szint az, amikor megtanultad, és tulajdonképpen tudattalanul, ösztönösen már ezt a dolgot teszed. Na, elmesélek egy történetet erre, ami mindnyájunkkal megtörtént. Én amikor ezt a történetet hallottam, akkor így szikraként villant be az agyamba, hogy te úristen, ez tényleg így volt, és egy csomó ilyen történet van, de ezt az elsőt elmesélem nektek, nekem ezt tetszett a legjobban. Hát gyerekként mindnyájan átmentünk azon a folyamaton, amikor azt se tudtuk, hogy nem tudunk cipőt kötni. Ugye? Hát igazából gyerekként vittek ide-oda minket, és hát valahogy az a cipőkötés az úgy kiesett a mi tudatos világunkból, mert ezt mindig úgy megtették. És akkor eljutottunk egy olyan szintre, tehát itt voltunk abban a szintben, hogy nem tudjuk, hogy nem tudjuk. Tehát nem is létezett a számunkra a cipőkötés. Utána jött a következő szint, amikor már kicsit nagyobbak lettünk, és ugye elkezdtük nézni azt, hogy a szüleink ott matatnak valamit a cipőn, és akkor ugye elkezdtük nézni azt, hogy mit csinálnak. És így néztük, és számunkra ilyen fikció volt, hihetetlen volt, ahogy tekergették, rakosgatták azt a madzagszerű valamit, és egyszer csak lett belőle egy ilyen masni. Tehát eljutottunk arra a pontra, hogy most már tudjuk azt, hogy nem tudjuk. És akkor jött a következő, amikor azt mondtuk, hogy na jó, akkor ennek véget vetünk, és akkor elkezdtük gyakorolni, próbálkozni, és akkor ugye megmutatták nekünk, hogy akkor ugye mindenki másképp tanulta ezt a folyamatot. Van, aki ugye kis csinálunk egy nyuszifület, még egy nyuszifület, a 2 nyuszifület összefűzzük, befúzzuk, ide húzzuk, oda húzzuk, van, aki ugye azt már teljesen másképp tanulta, igazából mindegy. Az az egésznek a lényege, hogy tulajdonképpen itt már eljutottunk arra a pontra, hogy tudatosan tudtuk azt, hogy hogyan kell megkötni, ugye, mert figyeltünk rá, hogy akkor most egy masni, egy nyuszifül, még egy, összekötöm, beteszem, leteszem, fölhúzom, meghúzom, kész. Tehát itt még ezen a ponton ugye tudatosan oda kell figyelned arra, hogy melyik lépés melyik után jön, és akkor tudod megcsinálni. És amikor ezt sokáig gyakorlod, akkor tulajdonképpen eljutsz arra a pontra, hogy ösztönösen, tehát hogy szerintem most bármelyiknek oda kell menni és bekötni a cipőt, észre se veszed, hogy bekötötted a cipődet, tehát ösztönösen tudod. Ugye? Tehát ez a cipős példa, de ugyanezt a példát el lehetne mondani az autóvezetésre, a tanulásra, hogy megtanultuk az autóvezetést, vagy bármire. Tehát tulajdonképpen ezeken a folyamatokon megyünk keresztül minden egyes alkalommal. Tehát tulajdonképpen a dolognak az érdekessége az, hogy amiket eddig átvettünk, amit ezen a hanganyagon hallgattam, hogy igazából az egész életünk ezeken az alapokon múlik. Mert ugye most nézzük meg, vegyük gyorsan végig a 4 alapot. Tehát ugye kitalálsz valamit, hogy mi az, amit el szeretnél érni, mi az, amilyen életet szeretnél élni, mi az, amit szeretnél az életedbe. Tehát magyarán kitűzöl magadnak egy célt. Abban a pillanatban, hogyha megvan ez a cél, abban a pillanatban tulajdonképpen már megjelenik az életedbe egy információforrás, egy mester, egy mentor, egy bármilyen formában ez megjelenhet. És tulajdonképpen ugye itt van az első lépés, hogy kire hallgatsz. Tehát ez nagyon-nagyon fontos, hogy olyanra hallgass, akinek megvan az, amit te akarsz. Tehát akár fizikálisan, akár mentálisan, tehát attól függ, hogy mit szeretnél, igazából mindegy, de az a lényeg, hogy megvan neki az, amit te akarsz, tehát ő már ezt birtokolja. Ugye jön a következő szint, a második,
A taníthatósági mutató. Hát ugye itt vagyunk kellemetlen helyzetben, mert ez a dolog, ez az, ami rólunk szól. Tehát ugye itt jövünk most mi a képbe, hogy oké, kitűztük a célt, és akkor azt mondjuk, hogy jó, akkor ezt meg akarjuk tanulni. De hát ugye a taníthatósági mutató ugye két változóból áll. Az egyik része az, hogy mennyire vagyok hajlandó tanulni, a másik része pedig mennyire vagyok hajlandó elfogadni a változásokat. És ugye itt szoktunk elbukni nagyon-nagyon sokat, és ez az, ami most így megvilágosodásként nekem is előjött, hogy képzeljétek el ezt a hanganyagot, ezt én már ezerszer meghallgattam. És most, hogy nektek itt videón elkezdem elmondani, tehát most jöttem rá ebbe az elmúlt egy pár napba, hogy teljesen más ez a dolog akkor, ha csak hallgatod, vagy még akár le is jegyzeteled, vagy hogyha ezt tényleg fel akarod használni. Tehát ugye én most ezt el akarom nektek mondani, tehát akarok nektek egy értéket adni, és ezáltal tulajdonképpen most tudatosult bennem az, hogy hát, hogy igen, hogyha ezen akarsz keresztül menni, ezen a folyamaton, tehát magyar valamit el akarsz érni, akkor ezeken kell mindig keresztül menni, viszont ha erre hajlandó vagy, akkor bármit meg tudsz tanulni, bármit el tudsz érni, bármivé válhatsz az életedben. Ez most világosodott meg bennem. Úgyhogy valószínűleg el is kezdtek gyorsan angolul tanulni, mert ezt már évek óta emlegettem, és mindig találtam valami kifogást, hogy éppen ez a tanfolyam, vagy ez a módszer, amivel most lehet tanulni, ez miért nem jó nekem. Tehát a taníthatósági mutatom az nulla volt. Na mindegy. Tehát ugye akkor a taníthatósági mutató, akkor ugye a képzési mérleg. Ugye a képzési mérleg két oldalból áll, az egyiken vannak a gondolatok, a másikon vannak a tettek. A tetteknél vannak ugye az, hogy hogyan, a gondolkodása miért. Tehát ugye, hogyha kitűzted a célt, akkor nem az a lényeg, hogy hogyan fog ez megvalósulni, és ugye itt bukunk el, itt a következő, hogy ezeken a dolgokon agyalunk egyfajtába, hogy ez hogyan fog megvalósulni, hogyan lesz nekem, hogyan vagyok erre képes, hogyan lesz meg a tudásom, minden. És a 99%-a a sikeres embereknek a sikerének az az, hogy ahogyan gondolkodnak. Tehát 99,9%-a a képzési mérlegnek. És akkor ugye most eljutottunk a negyedik lépésre, amiről beszéltünk, ugye a tanulási folyamatnak a 4 lépésre, hogy nem tudod, tudod, hogy tudod. Ö, nem. Nem tudod, hogy nem tudod, hogy nem tudod, és tudod, hogy tudod, és utána meg már ösztönösen tudod, és amikor eljutsz erre az állapotra, hogy ösztönösen, tudattalanul tudod, tehát onnantól kezdve tulajdonképpen így varázsütésre állnak össze a dolgok az embernek az életébe, és szinte hihetetlen, mert tulajdonképpen egyik információ hozza a másikat, és tulajdonképpen az ábrahámos anyagot, hogyha megnézitek, itt van nálam is föltöltve a blogba egy-két videó, akkor amiről az Ábrahám beszél, hogy bekerülsz egy áramlatba, egy folyamatba, és tulajdonképpen úgy történnek a dolgok egyik a másik után, hogy szinte semmilyen erőfeszítés nem kell tenned, hanem ilyen természetes módon jön a másik után, jön a másik után, és egyszerűen így eléd kerülnek a dolgok, és egyszer csak megvalósulnak. Tehát igazából az egész dolog, ami miatt erről elkezdtem beszélni, és akkor gyors teszek egy összefoglalót nektek és magamnak, hogy ugye én meghallgattam ezt az online képzési anyagot, itt hallgattam több hanganyagot, és tulajdonképpen az egyik hanganyagon volt egy olyan gondolat az egyik nagyon gazdag embertől, hogy amit én célommá, víziómmá is tettem, hogy légy szabad, élj ott, ahol akarsz, élj úgy, ahogy akarsz, szeresd azt, akit akarsz, és mindeközben keres pénzt is. Tehát én az egész koncepciót ezért indítottam el, ez az álmom, ez a célom, hogy megtaláljam azt a páromat, akivel abszolút összhangban vagyunk, és tulajdonképpen utazni akarok a világban mindenfelé, nagyon-nagyon sok nyelvet meg akarok tanulni, és nagyon jól akarok élni, ezáltal az online bizniszsel kapcsolatban, és igazából ez volt az, ami elindított engem ezen a tanulási folyamaton, viszont meghoztam a döntést, ugye kire hallgatok, hát olyan emberekre hallgatok, akik ezt az online világot már összeállították, és millió dollárokat keresnek. Tehát ez nem egy fikció, hogy ezt most meg lehet csinálni, vagy nem. Tudja, hogy te is, tehát meg tudod tanulni, ha hajlandó vagy rátenni az időt, az energiát, akkor ezt meg tudod tanulni. Tehát ugye kire hallgatunk, ugye? A következő szint a taníthatósági mutató, hát ugye rossz hír, ez az, ami rólunk szól, tehát neked kell beletenni az idődet, neked kell lemondani olyan dolgokról, amiket nagyon szeretsz és imádsz, és át kell tenni az időt erre a dologra.
amit meg akarsz tanulni. A következő kérdés ebben, ugye a következő változó, hogy mennyire vagy hajlandó a változást elfogadni, mennyire vagy hajlandó azt elhinni, hogy ez tényleg létezik, te is meg tudod csinálni. Ugye akkor jön a következő a képzési mérleg, ugye hogy a gondolkodásunkon múlik 99,9%-ba az egész dolog, tehát nem a hogyanokon. És ugye most a negyedik lépés, ez meg a taníthatóság, tanulásnak a 4 lépése, hogy milyen folyamaton megyünk keresztül, tehát hidd el, te óriási nagy előnyben vagy már a társadalomnak a 99%-ához képest, mert te már tudod, hogy mit nem tudsz. Te, aki megnézted ezt a videót, te már tudod, hogy nem tudod azt, hogy hogyan lehet az online világból pénzt keresni. De innentől kezdve, hogyha végigmész ezen a 4 lépésen, akkor már csak rajtad múlik, hogy megtalálod azt, akire hallgass, megtalálod azt az időt, amit valahonnan el kell venned az életedből, meg kell, hogy tanuld, tudatosan kell csinálni, és ugye most a tanulási lépésnek ugye volt egy nagyon-nagyon jó kérdése a videós vagy a hanganyagban, hogy hogyan tudsz eljutni a negyedik szintre, amikor már ösztönösen tudod. Kétfajta megoldást mondott az előadó. Az egyik megoldás az az, hogy a tudatos szinten, tehát amikor ugye a cipőfűzésnél, és mikor megmutatták nekünk, tehát azon a szinten kell sokáig lenni, és tudatosan csinálni egyiket a másik után, egyiket a másik után, egyiket a másik után, és onnantól kezdve egyszerűen el fog jönni az az idő, amikor ösztönösen tudni fogod, vagy, és itt van a legfontosabb, ugye kire hallgatsz, vagy pedig egy olyan embert keresel, aki ezt már tudja, és hogyha ővele tudsz kapcsolatba kerülni, tehát a mentoroddal, akkor le tudod másolni azt, hogy ő mit csinál. Tehát ugye én ezért választottam az Ágy Zoltánt, mert ő ebben a dologban már nagyon sikeres, és én amit mondtam is nektek az előző videókon, hogy én semmi más nem csinálok, tehát higgyétek el, ezeket nem én találom ki, tehát higgyétek el, hogy nem én vagyok a nem tudom micsoda, tehát nulla semmi tudásom, tehát ezeket alkalmazom lépésről lépésre, az Ágy Zoli előttem jár fényévekkel, semmi más nem teszek, mint megkérdezem tőle, Zolikám, oké, szuper, most mi a következő lépés a számomra. A Zoli elmondta egy héttel ezelőtt, hogy oké, el kell kezdeni videóval kommunikálni az online világba, mert én nem kérdőjeleztem meg, hogy miért, elkezdtem csinálni a videót. Higgyétek el, az első videóm, az több 100 videót kitöröltem, letettem, ide tettem. Oké, ezen túl vagyok, és innentől kezdve elindult ez az egész folyamat. Úgyhogy ha úgy döntötök, hogy bármilyen szinten ebbe el akartok indulni, tudjátok, videó alatt ott vannak lent a különböző linkek, $25 meg tudod venni az első tanfolyamodat, és el tudsz indulni ezen a folyamaton. És a végállomás, hát az csak rajtad múlik, hogy hova akarsz eljutni, és mit szeretnél. Én meg szeretném valósítani a víziómat, élj ott, ahol akarsz, élj úgy, ahogy akarsz, szeresd azt, akit akarsz, és mindeközben akarok pénzt keresni. Sok sikert nektek is ezen a folyamaton, sok sikert a döntéshez, és gyertek a csapatba, higgyétek el, nagyon klassz itt minden. Sziasztok!